Egy kis település hagyományainak továbbadásához kellenek olyan emberek, akik szívükön viselik a település történetének, viseleti, gasztronómiai kultúrájának, vagy épp szokásrendszerének tovább örökítését, bemutatását. Ez történt Siógárdon is, amikor a lehetőséggel élve létrehozták a hagyományok házát. Hogy egy kultúrát a fejembe tudjuk mutatni a következő generációnak hagyományainkat, a nevét is innen kapta. Egy házfelújítás és egy pályázat révén sikerült az, hogy egy kultúrát helyet kialakítani, de sose elég, hiszen kellenek ehhez emberek, szervezők, akik ezt élettel töltik meg, és akkor lesz igazán kerek a történet. Nagyon sokan vannak még a faluba, akiknek vannak ilyen régi képei, ruhái, és voltak, akik igen szívesen adták oda. Vagyunk néhányan, akik szeretjük, hogy ezeket a dolgokat megörökítsük, és bemutassuk az utókornak is. Ezek közül a ruhák közül is nagyon sok kölcsönbe van itt. De van azért olyan is, ami már örökség, megörököltük, és így be tudjuk mutatni. Ezt a szobát úgy hívjuk, hogy a viseletes szoba. Itt mutatjuk be a siógárdi viseleteket. Mindig azon arra törekszünk, hogy egy olyan jelenetet alakítsunk ki, amiben több korosztálynak a ruhája bemutatható. Hát ebben az esetben mondhatom azt, hogy a bölcsőtől a koporsóig. Hát jó, nem teljesen koporsó, de idős néni viselete az tulajdonképpen megegyezik azzal. Tehát itt egy családi jelenet van most, nevezetesen a keresztelőre készülődnek. Látszik, hogy a komaasszony megérkezik, hozza a fején a komakosarat, amiben nagyon-nagyon finom ételek vannak, amivel ellátja a komaasszonyát, aki még most ugye gyengélkedik a szülés után. De hát ebből a sok mindenből az egész család jól lakik. Ez a ruha egy idős asszonynak a viselete. Templomba jártak ebben a ruhában. A ruhája apróra rödült, itt látható, selyemszoknya. Bársonylöbt hord, és selyem kötényt. Ez a fejkötés jellemző Siógárdon, ez egy apró virágmintás kis fejrevaló, úgy hívják, konyszerűen van bekötve, található alatta egy úgynevezett konty, amit a hajukra tettek rá, tehát be volt vonva a hajuk konyba, de az még, arra még jött egy ilyen kemény papírból vagy képeslapból elkészített konty, és így nagyon szépen megmaradt az a forma. Úgyhogy a legközelebb úgy csinálták, hogy csak a fejükbe kellett húzni, nem kellett mindig szétszedni ezt. Az ünnepköröknek vagy nagyszabású eseményeknek megfelelően változik a szoba berendezése. Ez már a 10. változat, és tervben van a következő életkép is. Volt a lányok tánca, a karikázó. Itt csak a fiatalok ruhája volt. Az első volt a siógárdi hétköznapok. Különféle munkafolyamatokat mutattunk itt be, például dagasztottak. Akkor, hát a piacos asszony nem hiányozhatott a siógárdi hétköznapokból, hiszen a szekszárdi piac nem létezett anélkül, hogy siógárdi asszony ne lett volna ott. Hát ez most már ugye kihaltak, vagy kiöregedtek, és nem bírják ezt. Hát különféle jeleneteket próbálunk mindig, valami újat. A siógárdi szőttes a mindennapok használati tárgya, ebből külön szobát rendeztek be. Nagyon sok szép minta van. Ebben a helységben láthatjuk a kender termeléstől egészen a feldolgozásig levő dolgokat. Ebben a szobában, ami van, ez Balogh Mihály hagyatéka volt. Ő hagyta a siógárdiakra. Ő egy nagyon lelkes siógárdi volt, nagyon sokat fotózott, minden jelesebb ünnepen részt vett és megörökítette a hagyományokat. Le is van írva a kender feldolgozás története, akit szintén egy siógárdi krónikás, Fejős János bácsi csinált, aki nem mellesleg édesapám volt. Ő nagyon sokat foglalkozott siógárd történetével. És akkor láthatók a különféle szőttesek, az ünnepi szőttesek, a hétköznapló szőttesek, a konyharuhák, és nem utolsó sorban a ruhák, mert a parasztember ezt a ruhát hordta, amikor dolgozni járt. A vászonpéntő a vászonig, a vászongatja a kisfiún, akinek a kezébe van egy ilyen kis ostorszerű bot,
mert annak idején a 6-7 éves kisgyereket bizony befogták valami munkára. Nevezetesen ő libapásztor volt éppen, mert ezt a feladatot el tudta látni. A hagyományos használati és viseleti tárgyak bemutatása mellett a ház egy részében szakrális emlékeket őriznek. A sióagárdiak a gyűjtés hírére szívesen ajándékozták a háznak ezeket a képeket és kegytárgyakat. 125 éves lett a falu egyetlen katolikus temploma, és elindult egy gondolat, hogy valamit kellene ennek az évfordulónak kapcsán szervezni. És ebben nagyon benne voltak sióagárdiak. Nem kellett sokat szervezni. Ugye ez volt nyáron, december 3-án volt a kiállítás nyitója, és 1241 imakönyvig szent képet kaptam rövid idő alatt. Nem azt kérdezték, hogy mennyit kérek, vagy mit kérek, hanem még ezen kívül mire gondolnék, mikor a kiállítás ötletét elmeséltem. Itt van például ez az Arany Korona könyv, amiben részletesen van írva egy család története, mikor született a családfő, feleség, gyerekek, mikor volt beteg, vagy kórházba, vagy gyermek, mikor volt az eljegyzés, milyen fontos események történtek. Egyik ilyen könyvben részletesen le van írva az 56-os jeges árvíz. Hát borzongató volt számomra az élmény, amikor ezeket úgy összegyűjtöttem és megláttam. Az állandó kiállítás itt látható, ennek egy része az imakönyvi szentkép kiállítás, ami 40 tabló, abból egy röpke kis kiállítás a művelődési házban is van, ugyanis egy betekintés az imakönyvi szentképekről, meg egy kis kesztcsinálás talán, aki oda belép, meg a maga az imakönyvi szentkép létrejöttének története is röviden le van írva. És azóta is kapunk új anyagot,